Sziasztok! Részt vettem egy 7 napos kihíváson, ahol különböző közösségi médiákra készültek posztok egy friss vállalkozó részére. Ő itt Szorgos Kata, imád befőzni és nemrég indította el Kata Kamrája nevű vállalkozását. A kihívás anyja Juhos Kriszta volt, akit Postmentor néven szinte minden felületen megtalálhattok. Ahogy sejtitek, ő mentorált minket, és rengeteg alkotás született az ő instrukciója és segítsége nyomán, főként a Canvában. Ebben a videóban pedig láthatjátok néhány munkámat is. Vágjunk is bele!